Szeretettel üdvözöllek ezen a belső utazáson. Kérlek, helyezkedj el kényelmesen, hunyd le a szemed, és kezdj el mélyen lélegezni. Érezd, ahogy a levegő beáramlik az orrodon keresztül, kitölti a tüdődet, majd lassan fújt ki. Vegyél még néhány mély lélegzetet, és közben érezd, ahogy minden egyes kilégzéssel egyre nyugodtabb és ellazultabb vagy. Most irányítsd a figyelmedet a testedre. Érezd a súlyát, ahogy a székhez, ágyhoz ér. Érezd, ahogy a feszültség elhagyja a tested, és minden egyes lélegzetvétellel egyre mélyebbre süllyedsz a nyugalom állapotába. Most pedig képzelj el egy gyönyörű, békés helyet. Ez lehet egy erdő, egy tengerpart, egy virágos rét, vagy bármilyen hely, ahol igazán biztonságban vagy, ahol nyugodtnak érzed magad. Most nézd meg részletesen ezt a helyet. Nézd meg, mi vesz körül téged. Érezd a levegő frissességét, hőfokát. Halld a körülötted lévő természet hangjait. Tölts el egy kis időt itt, hogy teljesen elmerülj a hely szépségében és nyugalmában. Sétálj körbe, nézelődj, és ahogy sétálsz ezen a helyen, egyszer csak egy ösvény tárul eléd. Most kövesd ezt az ösvényt lassan, lépésről lépésre haladva. Az ösvény végén egy különleges helyre érsz, ahogy egy régi, kedves házat látsz. Ez a ház a belső gyermeked otthona. Közelítsd meg a házat, majd lépj be az ajtaján. Ahogy belépsz, érezd a szeretetet és a melegséget, ami árad feléd. Most nézz szét a házban. Szemléld meg, milyen a belseje, milyen színeket, tárgyakat látsz. Mik azok, amik ebből ismerősek,
melyek azok, amik barátságosak. Ahogy körülnézel, észreveszel egy kisgyermeket, aki a szobában játszik, és éppen rád vár. Közelítsd meg lassan őt, és figyeld meg, hogyan reagál. Most üdvözöld őt kedvesen, és mondd el neki, hogy azért jöttél, hogy vele legyél, hogy meghallgassd őt, hogy szeretettel törődj vele. Beszélgessetek. Kérdezd meg tőle például azt, hogy hogy érzi magát, és figyelj oda minden szavára, minden érzelmi megnyilvánulására. Ha készen állsz rá, ülj le mellé, és így beszélgessetek tovább. Kérdezd meg tőle, hogy mit szeretne elmondani neked. Mire van most szüksége? Milyen vágyai vannak? És mitől fél? Légy türelmes és megértő. Hallgasd meg őt figyelmesen, és válaszolj szeretettel és elfogadással. Ha a belső gyermeked bármilyen fájdalmat vagy félelmet oszt meg veled, biztosítsd őt arról, hogy biztonságban van, és hogy mindig ott leszel mellette. Küldj neki szeretetet és gyógyító energiát. Képzeld el, hogy egy meleg, aranyló fény öleli körül mindkettőtöket, és ez a fény minden fájdalmat és félelmet felold. Most mondd el neki, hogy mennyire fontos és értékes számodra, és hogy mindig számíthat rád. Most öleld át, és érezd, ahogy a szeretet és az összetartozás érzése átjár mindkettőtöket. Most lassan búcsúzz el tőle, de tudassd vele,
hogy bármikor visszatérhetsz hozzá, amikor csak szüksége van rád, és hogy mindig veled lesz. Lassan állj fel, és hagyd el a házat, visszatérve az ösvényre. Sétálj vissza a békés helyre, ahol utazásod kezdődött. Amikor megérkeztél erre a békés helyre, akkor vegyél néhány mély lélegzetet, kezd el érezni a tested súlyát, és lassan térj vissza a jelenbe. Amikor készen állsz, lassan nyisd ki a szemed, és érezd, hogy felfrissültél, és feltöltöttél a belső gyermekeddel való találkozás után. Köszönöm, hogy velem tartottál ezen az utazáson. Ne feledd, hogy a belső gyermeked mindig ott van, és bármikor kapcsolatba léphetsz vele, hogy szeretetet és gyógyulást hoz az életedbe. Ez a vezetett meditáció segít téged abban, hogy mélyebb kapcsolatot alakíts ki a belső gyermekeddel, és támogatja az érzelmi gyógyulásod és az önismereti folyamatot. Hogyha szeretnél tovább dolgozni magadon, szeretettel várlak a belső gyermek programomra. Információt az info@alkotóanyu.hu e-mail címen tudsz kérni erről a programról. Szeretettel ölellek, Timi.